ProControl Proxernet egy modulárisan felépülő épületfelügyeleti alkalmazás, amellyel a dolgozók beléptetése, munkaidő nyilvántartása, intelligens kulcs- és értéktárolás, gépjármű beléptetés, fizetőparkolók, fizető beléptetés, rendszámfelismerés, nyomkövetés, gyártásfelügyelet, ügyfélhívás, GPS órahálózat kezelhető, és egyéb intelligens, okos épületrendszerek kezelhetők RFID Proximity, biometrikus, high-tech eszközök és számítógép segítségével. A Proxernet szoftver modulárisan felépülő rendszer, MS SQL adatbázison alapszik minden modulja, melyek tetszőlegesen bármikor bővíthetők igény szerint a már meglevő rendszerhez egy-egy újabb modul csedulásával. Az MS SQL adatbázis szintén az integrálást is segíti, már meglevő vállalatirányítási, épületfelügyeleti rendszerekhez csatolható, adatimport és adatexportok is megvalósíthatók. A program alapmodulja a beléptetés. Az ajtókon jogosultságokat hozhatunk létre, megadhatjuk, hogy melyik ajtón ki mikor jogosult átlépni, ezzel védjük tulajdonunkat, védhetjük a szerverszobákat, értékeinket. Az RFID olvasók által létrehozott adatokat itt látjuk ömlesztve, de ezek szűrhetők tetszőlegesen névre, olvasóra, időintervallumra, hardware típusokra, jeladókra, járművekre tetszőlegesen. Az autófrissítés bekapcsolva van, most kapcsoltam be, ez azt jelenti, hogy real-time adatokat látok. Rákerestem Rácz Viktornak a mozgásadataira, 2 kártyaszámot látunk nála, az egyik a normál kártyaszáma, a másik pedig a 70-essel kezdődő száma, mobil száma, amely azt jelenti, hogy a beléptető kapun a belépésére a mobiltelefonját is használja, megcsörgeti a kaput, ez ezzel bekerül a mozgásadat táblázatába, és bekerülhet így akár a munkaidő nyilvántartásába, nem kell más helyen kártyáznia, ő belépett, elindult a munkaideje aznapra. Láthatók, hogy az épületben mely olvasóknál mikor és milyen irányban haladt át. Motozások is felvehetők, ha erre szükség van, különböző kimutatások, statisztikák, kihasználtság, jogosulatlan, hibás átlépések, egyebek szűrhetők a beléptetés modul egyéb kimutatásaiban. A program másik fontos modulja a munkaidő nyilvántartó modul, ennek legfőbb kimutatása természetesen a jelenléti ív. Itt is rákereshetünk különböző dolgozókra, például Bazsa László Zoltán alkalmazottnak szeretném látni a jelenléti ívét, hónapra, méghozzá 2016, például április hónapra elindítom a lekérdezését. És már meg is jöttek az adatok. 2014. április 1-től 29-ig látom az adatokat Bazsa László Zoltánnak napokra lebontva, mikor jött be, milyen mozgástípussal, melyik olvasónál, mikor ment ki. Itt a mozgástípus, végez, hivatalos kilépés, ebédkilépés, végez, kilép, stb. A bent töltött időknek az összesítése, ez csak a programnak ezen a felülete, tipikusan nyomtatni szokták. A jelenléti ív nyomtatását, ha elindítom, látunk egy szép rendezett összeállítást ezeknek az adatoknak, a végén az összesítésekkel, mely a ledolgozott időt, a ledolgozandó időt is feltünteti, érkezés, távozás, az összes napi ledolgozott ideje április 1-én 8 óra 13 perc, a bent töltött idő összesen 8 óra 43 perc, de ebéd levonás van fixen beállítva az ő munkarendjében, tehát ennyit rendszeresen minden nap levonunk. Látszik, hogy milyen munkarendben van, ő alaprugalmas munkarendben dolgozik, ebédet vonunk le neki, és lehet éjszakás.
A rendszer természetesen egyéb munkarendeket és műszakokat is kezel. És itt látható az összesítés, a ledolgozott és ledolgozandó ideje, időszaki balansza, a bent töltött idő, mennyit töltött hivatalos kiküldetésen, munkával töltött, mennyik a levonása, törzsidősértés, tehát a bent töltött kötelező időt mennyivel sértette meg, hétvégék, ünnepnapok, a fizetett szabadságok kezelése, és az általános összesítések, ünnepnapok, pihenőnapok. A kimutatás nyomtatható, de exportálható is szövegfájlba, tehát CSV formátumban, Excelben, vagy akár PDF formátumban. További felhasználásra. Munkaidő nyilvántartás Magyarországon használt többféle meglevő bérprogram felé ad kimutatásokat, kész adatexportokat. A munkaidő modul munkaidő export modulja szolgál erre. A Nexon bér, a Maxsoft Visual bér, Kulcsoft bérszámfejtő programok felé van meglevő adatexport, de további szoftverek felé is folyamatosan újabb adatkapcsolatok épülnek ki, vállaljuk az adatkapcsolat kifejlesztését bármelyik programhoz igény szerint. A munkaidő nyilvántartás sok egyéb beállítást kínál. A mozgásesemény tervezetek létrehozhatók. Dolgozók rendelkezhetnek egy webes felülettel. Minden dolgozó, minden vezető hozzáférést kaphat ehhez a felülethez. Én például Kovács Tünde, mint dolgozó szerepelek itt. Minden dolgozó láthatja a saját jelenléti ívét, saját mozgásadatait, de felvethet módosítási javaslat. Tehát ha nekem véletlenül hiányzik egy blokkolásom, akkor én új mozgást javasolhatok erre a napra, és felvehetek egy kívánt adatot erre a napra, például 17 óra, ennyi nincs is, 56 perckor jogosult ki irányt. És odaírom, hogy elfelejtettem. Bocs. Ha erre válaszként az én vezetőm azt mondja, hogy ezt a javaslatot ő elfogadja, a Proxernet felületén az itt felvett távozási adatomat jóváhagyhatja egy jelszóvédett felületen, és ezzel bekerül a jelenléti ívembe. A Proxer Web felület paraméterezhető, tehát én, mint dolgozóként ennyit tehetek, módosításaimat megnézhetem külön, de a jelenléti ívemet tekinthetem csak meg, a saját jelenléti ívemet, viszont egy vezetőségi tag, aki erre jogosultságot kapott, például egy csoportvezető megnézheti az ő összes dolgozóját, és a vezérigazgató pedig akár az összes dolgozó összes jelenléti ívét ezen az egyszerű webes felületen megtekintheti. Visszatérve a Proxernet felületére, mozgásesemény módosítás tervezetek megtekinthetők és jóváhagyhatók. A munkaidőben műszakok és munkarendek fölvehetők hétfőtől vasárnapig, hétfőtől péntekig, 8 órás, például itt van, hogy milyen törzsidőket lehet például fölvenni, elméleti idő, törzsidő, peremidő. A szigorú peremidő például egy olyan beállítás, ami gyakran szükséges a cégeknél. Megadható például, hogy valaki 8-tól 4-ig munkarendben dolgozik, de hiába jön be reggel 7 órakor és kezd el szorgosan tevékenykedni, akkor is 8-tól 4-ig lesz csak a jelenléti ívén feltüntetve a munkaideje, hiába megy haza este 10-kor, akkor is 4 órakor fogja hivatalosan befejezni a munkaidejét. Műszakok mellett munkarendek felvehetők, rugalmas és szigorú, éjszakázós, nem éjszakázós, ebédre levonó vagy nem vonunk le, ha valaki kimegy az épületből ebédelni, ha valaki bent ebédel,
tetszőlegesen és rugalmasan kezelhetők ezek a paraméterek. A munkaidő modul egyéb funkciókra is alkalmas, műszakpótlékok, túlórák kezelése, munkaidő keret kezelésére is alkalmas, sokféle egyéb rugalmas szűrést hozhatunk létre. Az ünnepnapok naptárral rendelkezik, balanszárás, balanszszámításra ad lehetőséget, balanszkorrekciókra. Többszintű jogosultságkezelés van a szoftverben, tehát ezekhez a funkciókhoz az fér hozzá, az a kezelő, akinek jogosultságot adunk. A KeySafe modul az ellenőrzött kulcs- és értéktárolás kezelőfelülete. Különböző kulcsok felvehetők a rendszerben, több száz kulcsot tudunk kezelni, például egy egész gépjárműpark több száz autónak az autókulcsát. Például a kulcsszekrény 15-ös pozícióján függ a tárgyalónak a kulcsa. Én létrehozhatok egy foglalást, hogy a tárgyaló kulcsát másnap 8 órától 10 óráig lefoglalom, senki más nem veheti fel, és a ProControlnak a KeySafe szekrényeiben tárolt kulcsok akkor és csak akkor vehetők fel, ha erre én a Proxelnet szoftverben jogosultságot adtam valakinek. Az ő saját dolgozói kártyájával nyithatja csak ki a szekrényt, és a benne tárolt kulcsot akkor veheti ki, ha erre akkor éppen jogosultsága van.